Matteo Servino rosso. Mintha testvérek lennének. Gratulálunk a versenyzőknek! Gratulálunk a fényes érmekhez! Következő kategória felnőtt férfi csoportos küzdelmi formagyakorlat. Ebbe egy csapat indult. Szilágyi Máté és Kovács Gergő páros alkott a csapat, akik így első helyezést értek el. Gratulálunk neki! Csoportos küzdelmi forma. El akartak rabolni az érmeket, látták. Gratulálok! Gratulálok a versenyzőknek! Következő kategória gyermek 4, csoportos fegyveres formagyakorlat kategória, ahol egy csapat vett részt. Csapat tagjai Tóth Árpád, Gergely Katalin, Módri Csenge, Tóth Gábor, Berebélyi Anett és ő kötem. Gyerek álltok fel az első helyre, most a dobogó legmagasabb fokára. Nagyon nem akartok felállni. Ez nagyon félelmetes lesz. Gratulálunk az egész csapatnak. Következő kategória, felnőtt csoportos pusztaközös formagyakorlat. Szintén egy csapat indult. Vörös oldal nyeri az első menetet. Mátyus Ervin. Szilágyi Máté, Farkas Tibor és Kovács Gergő. Gratulálunk a versenyzőknek! Itt is több érem lóg már a versenyzők nyakába. Ja, ez egy sikeres verseny volt számunkra. Gratulálok! Készült Telegdi Ákos és Virág Lehel, warming up Eszter Konecna, Berezovszki. Következő kategória gyermek 4 csoportos pusztaközös forma. Első helyezést ért el a csapatmennek tagjai Verebélyi Anett, Tóth Gábor, Módri Csenge, Gergely Katalin és Tóth Árpád. Ismerős nevek. Hiába aki így van, gyakorlatilag vagytok, és aki sokat edz, az sok érmet szerez. Gratulálok! Gratulálok a versenyzőknek! Következő kategória gyermek 3, csoportos pusztakezes formagyakorlat. Első helyezést ért el az a csapatmenek tagjai Szenes Máté, Kis Dorottya, Kis Dániel, Homoki Virág és Torda István. Gratulálunk, megérdemlik a tapsot! Gratulálok!
Következő kategória, gyermek 3, csoportos fegyveres formagyakorlat. Közben még folyik a fényképezkedés. Tehát következő kategória, gyermek 3, csoportos fegyveres formagyakorlat. Második helyezést ért el az a csapat, amelynek tagjai Kis Dániel, Kuruc Tamás, Soltész Patrik és Torda Péter. Gratulálok! Ők a második helyzet, akiket olvastam. Második helyzet, gyertek le ide. Egyen. Bezol. Nem ám lenyújt az első helyet. És az első helyezett csapat tagjai Kis Dorottya, Irók János Ára, Honki Virág és Torda István. Gratulálok a nyertes csapatnak! Győztes Mátyus Ervin.